Sziasztok, ma magyaros, ropogós burgonyát fogunk készíteni. A szokásos kis 2 literes lábasomba telepakolom krumplival, ezt utána átteszem a szűrőbe, és nagyon alaposan átmosom a krumplikat, ne legyenek rajta csírák és zöld részek. Miután megmostam, visszatesszük a lábasba, és felengedjük annyi vízzel, ami ellepi. Megvárjuk, amíg teljesen felfor, és amikor felfort, lefedjük, és körülbelül egy ilyen 15-20 percig főzzük. Most elég kicsik voltak a krumplik, úgyhogy nem kellett neki sok idő, nagyon puhára, majd, hogy nem szét is esett, úgy megfőttek. Utána kiszedjük, egy kicsit kihűtjük annyira, hogy meg tudjuk fogni, és felkockázunk. Fontos, hogy egy olyan tálat válasszunk, aminek zárható teteje van, mert ebben fogjuk majd a fűszereket összerázni vele. Amikor készen vagyunk a felkockázással, jöhet a fűszerezés, sörélesztő pehely, piros paprika, só, őrölt kömény, fokhagymapor, és természetesen őrölt bors megy rá. Kifelejtettem a füstölt paprikát, de az összerázás után egyébként is mindig meg szoktam kóstolni, hogy kell-e még rá valami. Jó alaposan összerázok, kellett még a füstölt piros paprika, és még piros paprikát is tettem hozzá. Újból egy rázás, meg is vagyunk, megkóstoljuk, hogy elég só, se finom-e, és mehet az airfryerbe. Ha szoktál, akkor tehetsz rá egy fújásnyi olajat, ettől ropogósabb lesz. Isteni finom, a családon konkrétan veszekszik, ezért a krumplin annyira szeretjük. Köszönöm, hogy ma is itt voltatok velem a konyhámban, várlak szeretettel máskor is. Sziasztok!